Sziasztok újfent! Visszatértem a bőrkepép imádathoz. Mindenkinek, aki imádja a bőrkepép piskótát, sütit, bármit, itt az új fantasztikus valami. Bőrkepép felfújt, amit én igazából rájöttem, mihez hasonlít, a májvacukorhoz. Teljesen olyan a májvacukor, mint a májvacukor, az állaga, majdnem hogy az íze is, csak hát nem olyan édes, ugye, mint a májvacukor. Az úgy történt, képzeljétek el, hogy eldobtam. Szóval az úgy történt, hogy nemrég vettem magamnak egy ilyen bambusz gőzölőt, ez több emeletes, de most csak egyet mutatok. Tudtam, hogy én nekem az valamire kelleni fog, tehát úgy bennem volt, hogy ez kelleni fog, és miközben kísérleteztem a bőrkepép piskótával, kevertük ugye tojáshabbal, mindenféle módon, mindig azt vettem észre, hogy olyan gyönyörű az állaga ennek a bőrkepépnek tojáshabbal, akár egy kicsi bármilyen ketoliszttel összedolgozva, hogy egyszerűen öröm volt nézni, és gondoltam egyet, hogy mi lenne, ha ezt meggözölne, mint egy felfújtat, hogy mit csinálna, és láss csodát, ez lett belőle májvacukor, vagy bőrkepép soufflé, ugye szépen mondva. Nem tudom, hogy a videóban miért mondom én ezt folyamatosan bőrkepép parfénak, tehát nem tudom, ez aki ismer engem, azt tudja, hogy félre beszélek. Szóval itt van a májvacukor bőrkepépből, és ezt még megtetézve, betesszük egy kis, na mibe? Olvasztott csokoládéba. Azt kell mondjam, finom. Sok sikert kívánok nektek és hozzá. Jók legyetek, nézzük, mi kell hozzá. Rettentő egyszerű. Jók legyetek. Készítsünk bőrkepép parfét. Kell hozzá 3 nagy tojásnak a fehérje része, a sárgája nem kell, félretesszük, ebből csinálunk majd majonézt. Egyszer. Kell hozzá, ezt már lemértem, 200 g bőrkepép. Kell hozzá, szintén lemértem, 100 g, ez vörös áfonya lekvár. Most saját magam készítettem, semmi nincs benne az égvilágon. Mint tudjátok, valami nem cseresznyevel, a meggyel vetekszik a savanyúsága, szerintem savanyúbb, mint a megy, úgyhogy. És mivel savanyúbb, mint a megy, adunk hozzá fél evőkanál mézet, mindig organikot használok, fél evőkanál méz az nálam 10 g, úgyhogy 10 g-ot ügyesen belemérünk, és ezt most szépen összemelegítjük, egy neművé. Íme kész van. Gyönyörű az állaga, félretesszük. Következő lépés, a tojás fehérjét felverjük. Láttatok már ilyet, nem mutatom végig. Elkészült a hab. Most fogjuk hozzáönteni a gyümölcsös bőrkepépet. Mindenképp ellenőrizni, hogy mennyire meleg. Ha nagyon meleg, akkor az nem jó, de ha langyos, az sem. Tehát ez ilyen langyos és meleg közötti hőmérsékletű bőrkepép a jó. Ha túl langyos vagy hideg, akkor megdermed a bőrkepép, az nem lesz nekünk jó. És lassan összekeverjük. Kész is vagyunk. És íme az újdonságom, a bambusz gőzölőm. Nagy imádat van. Előkészítettem 3-at. Sajnos nem fér bele több, ha neked olyan szerencséd van, hogy kisebbek az edénykéid, akkor az jó lesz. Műanyagot választottam, próbáltam már fémből. A fémből egész egyszerűen nehezebben gőzölődött át a parfé. Ez talán sok lesz. Kicsit meg fog emelkedni, ugye arra számítani kell. És amikor ez megvan, rátesszük a tetejét, és a már előkészített lobogó víz fölé tesszük. Íme itt lobog a víz, és ráhelyeztem a kis edénykémet, ügyelve arra, hogy ne menjen el a gőz sehol oldalról. Na most ez elég nagy hőfokon megy, és 5-6-7 percig rá se nézek, az a minimum. Mennyi az idő? 13-20-kor rá fogok nézni. Nem nyitom ki addig, hagyom szépen emelkedni. Na kérem! És most jön a lustaasszonyok parféja. A maradékot direkt csináltam többet. Így beletesszük ebbe a kis edénykébe. Lehet, hogy egybe is belefér, nem is kell 2.
mindenféle gőzölés nélkül, akár így is eheted, vagy berakod a hűtőbe, és megvárod, míg megdermed. Én azért gőzölöm meg, mert ugye tojásfehérje van benne nyersen, és nem tudom hány napig fogjuk megenni, vagy enni, de ha te azt gondolod, hogy téged nem zavar, hogy hány napig tartod a tojásfehérjét így összekeverve, előfőzés bármi nélkül, tökéletesen megfelel így is, megy a hűtőbe, megnézzük milyen lesz. 6 perc telt el is zártam már, ezt nézzétek meg, szépen megemelkedett, majdnem, jó ez, nagyjából egybe van, és egész egyszerűen fogjuk az egészet, és levesszük a gőzről. Hát kérem, ez készen van. Én ezt kóstoltam már így melegen. Megmutatom milyen. Ezt nézzétek meg. Olyan gyönyörű, habos az állaga, könnyed. Egyszerűen isteni. Pompás. Természetesen, ahogy kihűlt, egy icike-picikét össze fog menni. Ahogy kihűlt, ezt is berakhatod a hűtőbe, és másnapra, vagy ahogy lehűlt, egy kicsit megdermet, megmutatom. Annyira gyönyörű állaga van, ruganyos, puha, egyszerűen még mindig imádat van. Ennyi. Eljött a másnap reggel, eltöltöttek egy éjszakát a hűtőben. Ez a vörös áfonyás gőzölt parfém, ez szintén a vörös áfonyás gőzölés nélküli. Szemre az tetszetősebb, amelyik nem volt gőzölve. Ugyanez igaz a másik típusra is. Na nézzük, szedjük ki. Természetesen nem kell kiszedni, ha meg akarod enni egyből. Én csak azért szedem ki, hogy ketté tudjam vágni, és bemutassam. Nem muszáj ezt kibányászni innen. Egyszer. Megmondom őszintén, nekem a gőzölés nélküli szimpatikusabb. Szebb. Ő a gőzölt. Könnyebben vágható, egyértelmű. És a nem gőzölt. Hát, ugyanolyan, meg kell mondjam, ugyanolyan. Hát, megmondom őszintén, ízre, állagra, amikor eszed, a gőzölt jobb érzés. Ez egy kicsit olyan érzed, hogy nem annyira sejmes, vagy nem tudom, tehát kicsit tapad a nyelvedre, szájpadlásodra. De behívjuk a főkóstolót. Megérkezett a főkóstolónk, aki nem tud semmiről semmit, és meg fogja kóstolni mind a két fajta falatot, és teljesen objektív véleményt fog alkotni. Inkább szubjektívet. Szubjektívet? No, kezdjük Szubjektív. ezzel. Finom. Túl nagy a fák, meg akar a torkomom. No. Bár ilyenkor szoktak így öblítgetni, meg... Most nincs olyan. Nincs. Akkor kóstolom a másikat is. Igen, van különbség. Na halljam. A nagyobbik, a baloldali, egy kicsit savanykásabb volt. Az állag érdekelne. Hasonló, a baloldali talán egy kicsit olyan keményebb volt. Tehát a jobb oldali egy kicsit habosabb, a bal oldali egy kicsit masszívabb. Jó, ez azért érdekes, mert ugyanezt érzem. Én azt mondtam, hogy az, amelyik a nagyobb darab volt, az volt csak hidegen hagyva. A jobb oldali volt, amit meggőzöltem. És én is azt mondom, hogy ez olyan, mintha kicsit fönnmaradna a szájpadlásodon. Tehát úgy... Maradt fönn, de... Na jó, de volt egy kicsivel... Kétszeri nyeréssel lement, de... Különbérzés. Na, jól van, akkor egy a véleményünk. De mind a kettő milyen? Finom. Finom? Ez az. Na, mehetsz vissza dolgodra. Csak nézem és csodálom. Nagyon. Ne haragudjatok. Nagyon tetszik.